A következő előadó Roland Vanyek úr, aki Németországból érkezett, az IKT intézetnek a igazgatója. Mr. Vanyek, I would like to ask you to hold your presentation. Thank you very much. Yes, good morning, everybody. I'm very happy to be here in close to Eger. I don't know exactly what the place is called here, but excuse my poor Hungarian. Thank you very much for having me invited. I'm very happy to be back after 4 years. Nagyon szépen köszöni a meghívást, üdvözöl mindenkit, és hát tudja, hogy Egerhez közel vagyunk, sajnos nem emlékezett egész pontosan a településnek a nevére. This is called Noszvaj. És örül, hogy 4 évvel később újra itt lehet. Excuse my little knowledge of Hungarian. Thank you very much for having me invited. I remember being here last time 4 years ago. My last conference I attended before pandemic began. And I remember the good discussions here. I remember the hospitality of everybody, Mr. Wagner, his company, and I still do remember we had a very, very nice wine evening. Perfect red wine. Nagyon szépen köszöni még egyszer a meghívást. Emlékszik arra, hogy 4 évvel ezelőtt, amikor itt járt, az még a pandémia előtt volt, és hát azóta is őrzi az emlékét annak, hogy itt mindenki milyen szívélyesen fogadta, és hogy milyen jó vörösborokat kóstolhatott itt akkor. So let me first introduce a little bit my institute myself. So my name is Roland Vanyek, and I'm the director of IKT Institute for Underground Infrastructure, which is actually the largest non-profit research and testing institute, maybe not only in Germany, but also across Europe. Bemutatkozott az úr, ő Roland Vanyek, és ő az ügyvezető igazgatója az IKT nevű német cégnek, ami tulajdonképpen a földbe fektetett infrastruktúra intézet Németországban, ami a legnagyobb non-profit kutató cég ebben a kérdéskörben, nem csak Németországban, hanem Európa szerte. And our field of work is to do practical research, not academic research like universities, but practical hands-on research and testing of structures or technologies, products for the maintenance, for construction, rehabilitation and operation of underground infrastructure, sewer in the first place. Elsősorban csatornáknak a karbantartására, javítására, rehabilitációra szolgáló technológiákat, módszereket és termékeket szoktak ők vizsgálni, nem egyetemi kutatóintézet szinten, hanem inkább gyakorlati szempontból. The owners of our institute, in order to make everything very neutral and independent and we're not biased to any parts of the market, are more than 150 cities in Germany and also from the Netherlands and from Austria who are interested in getting unbiased, neutral information on technologies, on products. A tulajdonosi háttér az ő cégükben 150 különböző város önkormányzati üzemeltető, tehát innen jön az, hogy ők teljesen megbízható és független információkat tudnak szolgáltatni. And this field where we're working and everybody in our industry is working is getting more and more important. We just heard about it, especially how it's going to be more important in Hungary, but also on a worldwide scale, because mainly of 3 very important aspects. A terület, amin dolgoznak, nem csak Európában és Németországban, hanem Európa szerte is egyre meghatározóbb jelentőséggel bír 3 fő szempont miatt. In many places of the world, population and especially cities are growing. Hence, there's need for more infrastructure, sewer infrastructure. A lot of work has to be done in this field. Az első az, hogy a városok egyre népesebbé válnak, és az azt kiszolgáló szennyvíz infrastruktúrának is követnie kell ezeket a létszámbeli növekedéseket. In the older part, meaning Western Europe in the first place, we experienced that infrastructure is getting older and needs to be more and more rehabilitated. In the coming decades, we have to do a lot of work, which is extra work, to keep up our standards. Nyugat-Európában is az a tapasztalat, hogy az infrastruktúra hálózat egyre inkább öregszik, és annak a megfelelő állapotban tartásához rehabilitációra lesz szükség.
And if this wasn't enough for the whole industry, we got new challenges which are very, very important nowadays, like adaptation to climate change, which is on the one hand more rain, heavy rain, and on the other hand droughts we have. És mindezek mellett, hogyha ez még nem lenne elég, akkor a környezeti kihívásokkal is szembe kell nézniük, ami ugye egyrészt a nagyon esős időszakokról és a száraz időszakok váltakozásáról szól. We have to deal with the problem of labor shortage in many countries because of aging population, demography effects. So we have to do more work with less people. Valamint egyre több munkát kell egyre kevesebb embernek elvégeznie, hiszen ott is az előregedő populáció és az ebből adódó munkaerő hiány az, amivel meg kell küzdeni. And there's a lot of new technologies coming up from maybe other sectors like IT, like artificial intelligence, digitalization, which can help to solve this problem, which have to be adopted by this industry we are in, which is a little bit more of a classical industry, put it like this. We have to get to adapt these new approaches from other industries. És számos más iparág tekintetében jelennek meg új technológiák, mint amilyen a mesterséges intelligencia, digitalizáció, ezeket is próbálják úgymond a saját malmukra hajtani, hogy segítségükre legyen. So to put it together, we got more problems, we got less people, and we need more money for the whole thing. And especially the last part is a little bit maybe the most problematic one. What do we do with the question of budget of money? Tehát három szempontból jelentkezik a probléma, az, hogy egyre előregedő a hálózat, tehát egyre többen a gond, egyre kevesebb emberrel kell ezeket a problémákat orvosolni, illetve a finanszírozás, hogy honnan teremtenek elő anyagiakat arra, hogy a felújításokat elvégezzék. And I believe one of the solutions to this budgetary problem is to be more efficient in what we're doing, and this is where technology comes in. Modern technologies, underground, trenchless technologies come in order to solve all these named problems in a shorter time with less budget and make life for everybody better. És erre a költségtényező problematikájára fog majd megoldást szolgálni a feltárás nélküli csőfelújítások módszercsaládja, ami rövidebb időn belül kisebb költséggel fogja tudni felújítani a csatorna hálózatokat. So the people in the cities who are owning the underground infrastructure, the network, and who have to take decisions, budgetary decisions, would have to do this on a better informed basis. They have to know more about the money, about the technologies they're going to buy, about the money they are going to spend, so they do better decisions for the decades to come. És az elkövetkező évtizedekre nézve azok az önkormányzati képviselők, akik üzemeltetik a földbe fektetett infrastruktúrákat, átlátható piaci résztvevőkkel és technológiai háttérrel kell, hogy rendelkezzenek annak érdekében, hogy megalapozott és költséghatékonyabb piaci döntéseket tudjanak hozni. And this is exactly one point where our work of IKT steps in the picture. We try to find out, to evaluate, to test which products in the market have certain capacities, have certain strengths to be better involved or used in the future to make things more efficient, to make the spending of money more efficient and utilization of too little funds we have. És itt jön a képbe az IKT, hogy abban segít tulajdonképpen maga pártatlan kutatásaival, hogy meghatározza azokat a termékeket és azokat a módszereket, amiket a későbbi évtizedekben majd költséghatékonyan lehet használni az infrastruktúrákban. So one line of our work for almost 25 years now is to practically test products which are offered on the market, be it for new pipes, for rehabilitation technologies, for anything that is on the market, to test it, to compare these products, to find out what are their strengths, what are maybe the weaknesses, what can be improved for the future, in order to better inform the customers, which are the customers of our industry, the cities, to take better decisions.
És itt jön a képbe az IKT és annak tevékenysége, mely szerint ugye gyakorlatban teszteli a piacon szereplő, akár új építésű, akár felújításhoz használható termékeket, vizsgálja azoknak az erősségeit, gyengeségeit, esetleges fejlesztési lehetőségeit, hogy olyan információkkal tudja ellátni az infrastruktúra hálózat tulajdonosokat, amik számukra a legjobb döntés meghozatalát elősegítheti. And today I came to you to present you the results of a recent project we did, a comparative study on the rehabilitation technologies on liners for pressure pipes. A mai előadás alkalmával egy nemrégiben elvégzett ilyen jellegű kutatásnak az eredményeiről szeretne beszámolni, ez pedig a nyomott szennyvíz vezetékek felújításához használt béléscsöveknek az összehasonlító vizsgálata volt. Why pressure pipes? Pressure pipes because they are part of the whole infrastructure, sewer infrastructure, but they are a very, very important part of it. They are a very critical part of it. És hogy miért éppen a nyomott szennyvíz? Hát azért, mert ez is a szennyvízhálózatnak egy része, de annak egy nagyon kritikus és nagyon fontos részét képzi. There are very few of them. According to what we know about the structure in Germany, it's maximum 5% of the whole pipe system is pressure pipes, but they're exactly there where they are needed and they cannot stop working. They have to work 24/7, 365 days a year, and this is a very, very problematic part of the network. Mindamellett, hogy a teljes szennyvízhálózat rendszernek mindössze 5%-át teszik ki, ezek egy nagyon komoly terhelésnek vannak kitéve, hiszen a nap 24 órájában, mind a 7 napon, mind az év 365 napjában dolgozniuk kell, és hatékonyan kell dolgozniuk ahhoz, hogy minden megfelelően működjön. They cannot be easily replaced. We cannot easily stop operating them. We have to find efficient technology ways, both efficient ecologically and economic ways to replace them or to rehabilitate it. And this is exactly where this project comes in. We tested the different rehabilitation methods that exist and want to know what their strengths and weaknesses possibly are. Szóval arról szólt ez a vizsgálat is, hogy miután ugye ezek a nyomott szennyvízvezetékek nem vehetők ki a rendszerből, ezért vizsgálták a felújításnak a lehetőségeit, azok erősségeit, gyengeségeit és esetleges fejlesztési lehetőségeit is. So I'm just going to walk you through the results of this project and how we did it, what the philosophy is behind it, what exactly we have done, to explain you a little bit. And of course, there's a huge report which is to be downloaded on our website, and I just give you the best part of it. Egy nagyon hosszú, a honlapjukon is elérhető iratanyag van erről az elvégzett esettanulmányról, vagy összehasonlító tanulmányról. Most ennek egy összegzését fogja nekünk átadni az úr. So I'm very thankful that my English presentation has been translated into Hungarian. I myself didn't do it, I can't read it, but I trust everything's good. If not, you raise the hands. If something I tell you is not on the slides, okay? Szóval köszöni szépen, hogy magyarra lett fordítva az előadása, ezt ő nem tudta volna megtenni. Hogyha bármi problémát, hiányosságot, műszaki szempontból nem odaillő dolgot észlelnek, akkor nyugodtan kézfelemeléssel, kézfertartással lehet jelezni. So the overall objective of this project, as all comparative tests we're doing, is to create market transparency for the buyers, for the clients, to help them to reduce their investment risk. And this project has to be, these kind of projects have to be neutral, independent. So financing is very important. They've been financed by the Ministry of the Environment of the state of North Rhine-Westphalia, which is the largest state in Germany, and a group of eight network owners cities. Tehát arról van szó, hogy ugye mint minden összehasonlító teszt és vizsgálat, ez is arról szólt, hogy próbálják a piacon az átláthatóságot növelni, hogy az ügyfeleket és az önkormányzatokat, hálózatüzemeltetőket olyan döntési szituációkba hozni az összehasonlító teszt eredményei által, ami csökkenti számukra a beruházások kockázatát, és biztosítva azt, hogy ez egy teljesen független és semmelyik termék irányában nem elkötelezett
összehasonlító elemzés, ezért a finanszírozás az Észak-Rajna-Vesztfáliai Környezetvédelmi Minisztérium és 8 különböző csatornahálózat üzemeltető keresztül tudott megvalósulni. A very important part is that the cities form a steering committee alongside this project, and they are there all the time with this project, and all decisions like what products should be tested, what are the criteria to be tested, how are the tests to be performed, and how are we evaluating the results are made by the steering committee. We as IKT do the work, we present the work for all the meetings the steering committee has over the time of the project, and they take decisions. It's kind of a parliament, if you want so. Tehát mint egy parlamentszerűen volt egy irányító bizottsága ennek az egész projektnek, ami meghatározta, hogy mely termékek vehetnek részt a vizsgálatban, azoknak milyen kritériumoknak kell megfelelni, milyen értékelési rendszer alapján kerülnek majd meghatározásra, hogy melyik hogy teljesített, és ők voltak felelősek tulajdonképp végig rendszeres üléseiken keresztül a döntésekért. So these are kind of damages which we face in reality, and I'm sure you have similar problems here in Hungary, and these are the problems why we have to deal with these pressure pipes underground. Ezek azok a meghibásodási jelenségek, amikben biztos, hogy itt Magyarországon is hasonlóakat találkozunk, és amik miatt ugye fontosnak gondolták, hogy a nyomott szennyvíz vezetékek felújításának anyagait vizsgálják. In order to do our tests, we have in IKT a very large testing stand, which allows us to do construction sites on a 1-to-1 scale. It's a huge box made out of steel. It's 18 meters long, 6 wide and 6 deep. Tehát 1:1 méretarányban sikerült egy ilyen vizsgálati berendezés állomást kialakítaniuk, ami szinte a rendes nyomott szennyvíz vezetékek működési körülményeit szimulálta. So that's where we set up pipes, just as they are used in reality. These ones are made of steel, and we pre-damage them. That's the idea. We damage them like damages in reality, and then we're asking companies, rehabilitation companies, to step in, to come in and do the rehabilitation work, which we are going then to evaluate and test. Tehát úgy nézett ki a rendszer, hogy mint ahogy ugye a normál életben is kiépítették ezt a teljes nyomott szennyvízhálózat vezetéket, ezt a tesztállomást, és ezeken a csöveken előre úgynevezett ilyen meghibásodásokat generáltak, mint ahogy ez a való életben is előfordulhatna, és akkor itt kérték föl a bélelő cégeket, hogy a termékeikkel béleljék ki a csövet, mint hogyha normál körülmények közt zajlott volna az egész. You see here that we had, of course, to use water in order to simulate this water circulation. A huge pump is underground under this device here. Tehát ott van egy eltemelő szivattyú is beépítve a rendszerbe. And this is the entrance where the companies, the rehabilitation companies, could enter with the liners and do the work to rehabilitate these pipes. És ez volt az a belépési pont, melyen keresztül a bélelő cégek csőbéleíréseiket elhelyezhették a teszt berendezésen. And the tests we did then are after rehabilitation, a quite wide range of tests. There's a test of course, of water tightness, of structure stability. This one here is the water tightness test is this one here. This is structure stability. This is a split disc test to find out what happens if water pressure goes up and down. It's a big stress on the pipes. So lots of various tests we did here. Bélelt csövekkel különböző vizsgálatoknak vetették alá, volt köztük vízzárósági vizsgálat, a termék szilárdságát is vizsgálták, és hát itt látszanak a képeken, hogy milyen jellegű vizsgálatoknak vetették alá. So all in all, this various tests, this many tests we're doing, are here to simulate the lifetime of a liner, of many decades, to simulate as good as possible what will happen over maybe the next 40, 50 plus years.
and to find out how are they going to behave, because this is the time decisions have to be taken for the next coming decades. Very difficult to do. Igen, és miután ugye ezek a döntések a felújításról az elkövetkező évtizedeket, akár 40-50 évet is érinthetnek, ezért ezekkel a tesztekkel próbálták előre vetíteni, hogy mi történhet egy béléscsővel hosszabb távon. And we know, of course, there are bendings in our pipes, also pressure pipes, and these bendings are for liners quite difficult. So we had also an optional setup on top of all tests to see where are the limits of the technologies. This is to find out how far can we go with modern technologies, what is the possibilities. And one of the very tough things for them is to go along bendings. És mivel a nyomott szennyvízvezetékek is tartalmaznak alapesetben iránytöréseket, ezért opcionálisan kiegészítették ezt a tesztberendezést egy olyan csőszakasszal, ami iránytörést is tartalmazott, mert általában ez szokott lenni a nehézség vagy a nehezített pálya a bélelések számára. So this is a sketch of the test setup. These are the pipes we just saw in the pictures. So we got already here some bendings. All these places here are the connections, of course, and here between the pipes, and here's a connection with it for laterals. Tehát így nézett ki, ez egy ilyen vázlatos ábrázolás annak, hogy nézett ki a tesztberendezésük, és akkor ezek ilyen 1 méteres acélcső darabokból összeállított vizsgálati állomások voltak. Here we got a pump, a huge pump, two big pumps, and they pumped water all the way here back to have a circular rotation of the water. Tehát rendesen volt benne felszállóvezeték, szivattyú, és az egész rendszeren keresztül keringették a vizet. And on this sketch you see the damages we set up. We had to implement, of course, damages, pre-damages, these pipes, because we used new pipes, of course. And there's a lot of damages we inserted. I don't want to go in all these details, but we simulated and defined these damages with the help of our steering committee. Because the people sitting on this committee are from cities, are owners of pipes, and have lots of experiences, so they put together all these experiences to find what kind of damages exist in reality. Azokon a csőszakaszokon, amit az imént ott jelölt, azokon különböző hibajelenségeket demonstráltak. Nyilván az egész berendezés, tesztberendezés az új csövetből készül, de az intéző bizottság által meghatározott leggyakoribb hibajelenségeket itt laborkörülmények közt kvázi akkor így reprodukálták. So this is a very, very important part of this structure and philosophy of our projects, because we involve the people from the cities, and we talk all the time with them within the steering committee, and these are the people who decide, for instance, on the structure of the damages. And this is done by simply voting. We set up a lot of sketches, and the people have to tell, where's my problem, what experiences have I done, how do we bring all this together in order to get a big picture of the whole thing. Not a single picture of one city, two cities, but as many as possible to put together all this knowledge in one picture. Ennek a 8 településnek az önkormányzati képviselői szavazásos rendszerben döntöttek arról, hogy melyek az ő általuk üzemeltetett hálózat leggyakoribb előfordulási hibái, hibamintái, és annak érdekében, hogy minél szélesebb képet kapjanak a teljes hálózatban előforduló vagy lehetséges hibajelenségekről, ezeket mind összepakolták egy közös képbe. For instance, in this picture you see this is our large testing hall at IKT, where we set up out of plastic pipes a pre-test setup before we did the real pipes, the steel pipes, where to simulate how is the test setup going to look like. And we set this up, and you can see all these white papers here, all these small things here. It's exactly where we put the damages. And we discussed very intensely how do the damages look like, what do we have to implement, and all these are the people from the cities deciding and working here together with our IKT staff. Tehát azt megelőzően, hogy az éles acélból készült tesztberendezést üzembe állították volna, PVC-ből készült egy ilyen
tervezete, amin ott jelölték a különböző fehér papírokon, hogy milyen hibajelenségeket tegyenek majd bele a tesztüzembe. And here you can see some of the examples which we came up with in our decisions we took. So this, for instance, are leaky connections between two pipes, where the connections are not good enough. Volt ezek között szivárgó csatlakozás, amikor nem megfelelő a csőcsatlakozás tömítettsége. This is how we simulate a single hole. Egy furat, mintha egy lyukadás lenne. Now you will say that holes are not exactly perfect, circular in reality. They are not, of course. But somehow we have to do them, and we have to do them for many sections of the pipes, and they have to be comparable. So we need to have a standard, and we decided for the easiest one, which is circular. Nyilván a való életben előforduló lyukak nem feltétlenül ilyen kör alakúak, mint itt, de miután minden termékre ugyanazt a fajta standardizált mintázatot kellett, hogy lekövessék, ezért a furat mellett döntöttek. Great, thanks. This is the abrasion of the sole of pipes, very, very important, because lots of particles and maybe stuff in the water, and abrasion takes place. Van a kopás a folyásfenéken, ami szintén gyakran előforduló, hiszen ott a különböző szállított anyagok a szennyvízben megmarják úgymond a csatornának az alját. Ovalization is a problem because, of course, pipes have to be round, and that's how they come out of a factory when they're installed. But during lifetime, and because of ground pressure, traffic loads, they're going to ovalize. So we went down to 60% ovalization, which is of course less than perfect. Szintén figyelembe vették az ovalitást, mint olyat, ami ugye a talaj és a forgalmi terhelés hatására jön létre a csövekben. And axial displacement, because there's also movement in the ground horizontally and goes vertically and horizontally, so we have to take into account these displacements. Illetve a tokos elcsúszásokat vagy eltolódásokat is. I'm not going to spend all the time in all the details, but you can see that we have also a pitting, we got shared loads here, we got longitudinal cracks in pipes, for instance, right? You got, again, holes in many different places were set up, and we have also bendings here. Nem akar nagyon részleteibe menni, hogy milyen egyéb hibajelenségekkel számoltak még, de van közte ugye lyuk, pontszerű terhelés, a vezeték teljes hosszban történő hosszanti repedései, szintén ilyen furatszerűen kialakított lyukak, és az ív mentén, vagy iránytörés mentén kialakuló lyukak. So more of these imperfections were set up. This is just to give you an impression that we're taking this very seriously, and it's very important to simulate reality as it exists and put it in our testing stand, in the testing pipes. Also things like the incrustations, for instance, the bendings at different angles. All these angles exist in reality, so we have to include them in the tests in order to find out how the liners perform. Nagyon fontosnak tartották azt, hogy a teszt meghibásodási jelenségeket a való életben is fellelhetőkre alapozzák, ezért tényleg a lerakódásoktól kezdve a különböző méretű iránytöréseken át mindent próbáltak ezekbe belefoglalni. So the steering committee then decided on these liner systems to be tested. So there are 6. There are 4 CIPP systems, these ones here, and 2 closed fit, and these are the producers and installing companies. Tehát aztán az intéző bizottság, vagy irányító bizottság 6 különböző terméknek a vizsgálata mellett döntött, ebből 4 darab helyszínen kikeményedő béléscső volt, 2 darab pedig close fit bélelés. Itt látszanak a termék megnevezések, illetve a gyártóik. I guess some of their names are also common to you because these are large international companies who are working on an international level, not not least, of course, Nordic, which we know very well, a very famous international company. So we try to cover the whole market in its importance. Of course, we can't have every lining system because space is also limited, but we try to find out which are the important ones. Mivel ezeknek a gyártóknak és
cikkeknek a része nemzetközi javarészt, ezért sokaknak a neve már ismerős lehet önök számára is, de nyilvánvaló, hogy a limitált tesztelő kapacitás hiányában így nem tudtak minden egyes terméket vizsgálni. You've seen the damages, you've seen the companies, and the next thing is that the companies are invited to come and do the rehabilitation in our testing stand. And we as IKT just behave nothing else like a customer. We tell the companies, these are our problems, these are our damages, please come, take a look at them, inspect them, and then rehabilitate them. A következő lépésben ugye az történt, hogy az IKT, minthogyha megrendelőjük lenne, meghívta ezeket a cégeket, hogy végezzék el a béreléses felújítást, vizsgálják, és végezzék el a csőfelújítást ezeken a tesztüzembéli berendezéseken. We just behave just a normal customer. We even pay the companies for their work. We don't expect them to work for free or anything. We even pay them to make sure that everything is very, very neutral and independent, and nobody can claim they gave us a gift or anything. Everything is just like in normal life. És hogy minden tényleg semleges és független legyen, ezért ezeket a cégeket meg is fizették az elvégzett munkáikért. But for one thing, after the companies have left and done the job, we take the freedom to test what they have done. De ami egy nagyon fontos dolog, hogy miután ezeket a felújításokat elvégezték, utána ők szabadon tesztelhetik és végezhetik el a különböző vizsgálataikat ezeken a berendezéseken. And these tests have been done very thoroughly. I explained some of the tests we've done. And the steering committee is setting up a evaluation table of criteria which we test together with the ratings, the evaluation scheme, the evaluation of the whole tests. És ami nagyon fontos, ugye az intézőbizottság szoros együttműködésével sikerült létrehozniuk egy ilyen értékelési rendszert, amelyben itt látjuk, hogy milyen szempontok, milyen súlyozással vettek benne részt, hogy az elkészült munkákat értékelhessék. So a little bit like in school or university, each liner we tested will get at the end of the project a grade. Tehát kicsit hasonló módon arra, mint ahogy ez az egyetemeken zajlik, minden egyes termék, minden elvégzett szempontú vizsgálata alapján kapott egyfajta értékelést. And these grades are composed of different aspects, and you can see which ones these are. I'm not going to read all of them, but just an example. This is here the water tightness, and the water tightness is weighted at 45%. So 45%, very important, is the weight of the water tightness. Tehát ezen belül látszik például az, hogy a vízzáróság, mint olyan 45%-os súllyal szerepelt a teljes értékelési rendszeren belül, mert az egy elég fajsúlyos kérdés. The structure stability, also very important, is 25% of the grade each liner would receive. A teljes értékelésen belül 25%-os súlyozással kapott szerepet a szerkezet stabilitása. And of course, liners have to be operated for many, many decades, so the operation safety is 15%. És 15%-kal az üzemelési biztonság, hiszen még hosszú évtizedekre tervezzük ezeket a csőbéleléseket, hogy addig üzemben maradjanak. And last but not least, it's very important for the installer, for the installing companies, for the contractors to know how to handle the liners, and to receive information from the producing companies. So we're looking at the operational manual, quality assurance, training possibility for the workers, for the labor force. És ugye ezeknek a munkáknak az esetében nagyon fontos a minőségbiztosítás, a kivitelezés minősége is, úgyhogy ez is 15%-os súllyal kapott helyet. And also we collect some additional information which doesn't have any weighting because they're not part of the grade of the end of the day, they're just for information for the readers. Illetve további információszerzés céljából voltak még benne falszerkezet, falvastagság, telepítési technológia és egyéb ilyen értékelési szempontok is, amik a végén kapott osztályzatban már nem játszottak. This maybe takes a little back to your time of university where you also received grades for school. But I bet none of your professor would have told you that before, so in much detail, and maybe you wouldn't wanted to know before. Korábban ugye az egyetemi kiértékelés nem volt ennyire részletes, úgyhogy lehet, hogy nem is szívesen szereztünk volna róla tudományt. So there's one particular criterion in this
all huge number of criteria here, which is what you call a KO, a knockout criteria, very important. Van egy nagyon fontos érvénytelenítési kritérium, ami tulajdonképpen minden rész összesítés egyéb eredményét felülírna. So this is a criterion which has to be fulfilled no matter what all the other criterions are, because it's about the stability and load bearing. So the steering committee wanted to make sure that these are so-called Class A liners. Class A liners have to have a stability on their own, no matter what the stability of the old pipe is. Tehát ez a KO kritérium, ez az volt tulajdonképpen, hogy legyen saját statikai önhordása ennek, tehát az ISO szabvány szerinti A-osztályú béléscső kellett, hogy legyen. So if the stability, the philosophy behind this is, if the stability of a pipe is not assured, then we can't use this liner as a Class A liner. And that's the toughest class there is. There's many other classes, but the Class A liner is the toughest of these classes. Tehát, hogyha nem biztosított a szerkezet vagy a béléscső stabilitása, akkor azt nem lehet A-osztályú bélelésként figyelembe venni, és így ez tulajdonképpen automatikus kizárást vagy nem megfelelőséget vont maga után. So if this is the case, then a liner would be rated, no matter what good or not so good grades he gets in the other criteria, he would rate it as being failed. And he would get the rate of 6.0, which is the worst by German grading standards just from school. 1 being the best, 6 the worst. A németországi osztályozási rendszer alapján az 1-es a legjobb kapható osztályzat, a 6-os pedig a legrosszabb, és itt az a béléscső, amely nem tett eleget ennek az önhordó jellegnek, azt elégtelenül kellett, hogy osztályozzák függetlenül az egyéb részeredményeitől. For instance, like this. This is a liner after rehabilitation, after installation, who simply fails because this wrinkles here, the outer pressure we put on it, the outer pressure simply made him fail. Ez az egyik olyan béléscső, ami ugye meg is bukott ennek következtében, mert hogy ez a külső terhelésnek már nem tudott eleget tenni. This one as well. So outer pressure made it actually collapse. Összeszakadt tulajdonképp a külső terhelésre a cső. So no matter how watertight or how good abrasion, anti-abrasion results were, whatever else results in the test are maybe very good, but this is the absolute minimum criteria you have to fulfill, and if you don't do this, you're KO, you're out of the game. Mivel ez volt a minimális követelmény szint, aminek meg kellett felelnie, így teljesen mindegy, hogy az egyéb rész osztályzatok tekintetében milyen eredményt ért volna el, ez kizárást vont maga után ennek a törőnek az esetében. So this is a little bit like you might be the best or a very, very good box fighter, right? But if you meet Mike Tyson on a bad day, you're out of the game, and that's exactly what happens here. Ez olyan, mint hogy nagyon jó kedvenc harcos lehet valaki, de hogyha Mike Tysonnal összefut egy rossz napján, akkor őszönűleg padlóra különjük. And at the end of all these tests, what we did, there's a result, it's a written report. You can download it for free on our website. It's many, many pages, but it boils down all to one table, a result table, which is this table here. And I'm not going to read all of it, but just give you the most important results. Van egy nagyon hosszú íromány, egy dokumentáció az IKT honlapján, ahol le van vezetve a teljes részteljesítmények és pontozások, de itt az eszencia és az a teszt eredmények összegzése, erről fog majd most egy kicsit beszélni. Here you can see the liners we tested, the different companies we tested, right? Compact Pipe, EG Liner, Nordic Flow, and so on and so on. Ott fent olvasható a különböző vizsgált termékek neve. Here you see the different criteria, which I already showed to you, and the weights we put on the different criteria. Itt pedig a tehát a már bemutatott kritériumrendszer, illetve azoknak a súlyozása az értékelés során. And for each criteria you would get a grade. You see these lines. For each company, each criteria would get a grade, and it's summed up in this blue line where the weights come into game, and that's where the overall grade are put in this blue line, and I'm going to explain in a minute.
Tehát ott vannak a rész eredmények, minden egyes sorban ez olvasható, és akkor a végén pedig kijönnek az értékelések, az a kék sor, amit ide ki is emelt. So first of all, you can see that there's only one liner which actually did not, two liners, sorry, who didn't pass the test. There are these ones here, Estes and Sunnypipe, because the minimum you have to achieve in order to test to pass the test is a grade of 4. Remember, 1 is the best, 6 the worst, 4 is the minimum you have to achieve. Tehát 4-es lett volna az az osztályzat, ahol meghúzták a határt, ami az alatt teljesített, azt már nem fogadták el, így 2 olyan törlő is van, az Estes és a Sunnypipe, ami megbukott úgymond ezen a vizsgán. This one collapsed. The pictures which I showed you of the collapsed pipe liner is this one. So not usable as class A liner. This is noted here. Whatever he's done otherwise doesn't count anymore. He's out of the game. Ebből ugye a Sunnypipe elégtelent kapott, megbukott ezen az A-osztályba sorolt szerkezetileg önhordó alapkritériumon, és így minden egyéb rész eredménye az teljesen ment a levesbe. And the 4 liners which have passed the test have done this at a very, very close range. So very, very close together. There's not much difference in their strengths and quality between these 4 liners. See, the 2 tops are 1.8, and there's no big difference between 1.8 and 2.6. That's not too much. They're very, very close together. A vizsgát sikeresen megugró 4 darab tömlő esetében nagyon közel állnak egymáshoz az értékelés tekintetében, 1,8, illetve 2,6, ez viszonylag közel van. So what is the overall take we have from this comparative test? Well, the first one is we are very, very happy as an industry because we do have systems and liner system who really do work in the toughest of conditions. Remember, as what I told you, Class A liner is the toughest demand which exists from a customer's point of view. Lots of various tests concentrated in one test rig over quite a long time, both construction, stability, tightness, and operation. So we do have products which work. Happy us. Ami nagyon boldoggá teszi őket, ugye a 4 sikerrel vizsgázott tömlő, hogy vannak a piacon olyan elérhető megoldások és termékek, amik mint stabilitás, vízzáróság tekintetében hozzák azt a követelményszintet, amit ügyfélként elvárunk tőlük, illetve hogy ezek önhordóak is, tehát hogy A-osztályú besorolást kapnak, ami a legkomolyabb elvárás szint tulajdonképp, amit ügyfélként támaszthatunk egy ilyen jellegű tömlővel szemben, vagy béléscsővel szemben. And the rehabilitation task is more than just rehabilitating a straight line of pipes, but also take into account with the connections and also the bendings that exist. So it's just a very, very complicated task to be fulfilled here, technologically very complicated and also very complicated for the people who work on the field. They have to be to do a very, very good job, to be very well trained. So it's really complicated, and hence the companies who pass this test have done a very good job. Tehát azok a cégek, akik átmentek a vizsgán, műszaki szempontból nagyon kihívásokkal teli feladattal kellett, hogy megküzdjenek, hiszen nem csak egy egyenes szakasznak a béleléséről volt szó, hanem itt íveket kellett, csatlakozásoknál kellett bélelni, úgyhogy jól teljesítettek. So the liners who didn't pass were because of collapsing, of problems in the assembly, in the installation time. And we also noticed that further deterioration over time, which is one of the big questions, does not take place actually. Itt ugye, amit észrevettek, és amit még fontos megjegyezni, az az, hogy a befogadó csőnek a további állapotromlása az a béléscső minőségét hosszú távon nem befolyásolta, ami egy érdekes megállapítás volt, tehát itt is azért megmutatkozik az önhordó jelleg. We also found out that rehabilitation of bendings is possible up to 30 degrees, and this is where we went to the limits of the systems. Many of the companies didn't really like that, I know this, but we have to find out where's the limit. It's a little bit like testing a car. You just want to know how fast can it really go without really going every day maximum speed. És nagyon fontos része volt ennek a vizsgálatnak az is, hogy megtudják, hogy mi az az iránytörés maximum, ami még átbélelhető ezekkel a béléscsövekkel, és itt arra jutottak, hogy 30 fokos íveket is lehet még velük bélelni,
Nyilván, hogyha az ember vesz egy új autót, akkor szereti tesztelni, hogy mennyire gyorsan tud menni, és akkor erre is kíváncsiak voltak, hogy mi az a rendszer tűrőképessége évek átbérelésénél. I'm sure everybody did test the maximum speed of its car, don't you? Maybe not in Hungary, but you come to Germany to get the performance. Biztos mindenki tesztelte már a végsebességet az autójának, lehet, hogy nem itt Magyarországon, de akkor Németországon. But you're more than welcome to do so anytime. Please do come. We love racing. Ők szeretnek versenyezni, úgyhogy ráják az ilyen jellegű. We will have also to sell you a new car the moment you damage the old one, of course. És hogyha összetörnétek az eredeti autótokat, akkor tudnak új autóval is. So the operational safety was guaranteed. We found out after also we did simulations of operation. Operation works after relining. That's very good news. But there is in some cases loss of performance due to hydraulic loss because the pipes are smaller in diameter. Garantált volt ugye az üzembiztonság a bélelést követően, viszont mivel kisebb lett az átmérő, ezért hidraulikus kapacitásveszteséggel kellett számolni az újrabélelsövek esetében. Unfortunately, there were quite a lot of differences, quite major differences in quality assurance, like in the manuals, the trainings the companies are offering. And it's a little pity because if they would do better at this, and it's not too complicated, they would get better results, better quality assurance. És nagyon nagy különbségek voltak a cégek különböző minőségbiztosítási rendszerei között is, mert hogy ez azért érdekes, mert hogy egy viszonylag kis energiabefektetéssel járó dolog, hogy megfelelő képzésekben biztosítsuk a beszerelő cégeket, saját dolgozóinkat, tehát hogy itt még van hová fejlődni. And if you want to take a look at all of these results, as well as older tests, other tests we did, comparative tests, you're more than welcome to go to our website and to download the results. They're for free. Unfortunately, none of them are yet in Hungarian, but maybe we'll do some eventually, sometime effort to translate them. But most of them are, of course, in German and in English. Please do come by if you're interested. Download them. They're for free. Illetve itt is megjegyeztem, hogy a honlapjukon számos a jelenlegi bemutatott, illetve korábbi vizsgálati eredmények, összehasonlító vizsgálatok eredményei is fönt vannak. Sajnos magyar nyelven nem elérhető egyik sem, de német és angol nyelveken ezek ingyenesen letölthetők. And please do come and see us, visit us. Mr. Vargas and his colleagues have been there just before Christmas. Happy to have you as our guests. There's lots of technology can be seen there at our institute. We are very open. Just send us a small email. Just tell us you're going to come and you're interested to talk to us. You're more than welcome to be at IKT and ask your questions. And if we can help, of course, we are going to answer. We're always very happy that people ask questions and come by. So, thank you. No, just say this first. Szóval az IKT-nél nagyon örülnek egyébként a személyes látogatásnak, kapcsolatfelvételnek, kérdéseknek, úgyhogy hogyha bárki szeretné őket meglátogatni, az intézetüket, akkor itt a lehetőség adott, és Varga úrék is voltak ott még az ünnepek előtt, nagyon örül ezeknek az együttműködéseknek. So last thing, thank you very much for your patience, for listening to me, for listening to my presentation. I hope that we can talk about details, about questions you have afterwards. I'm more than happy to answer any questions you have. But before I go away from here, I'd like to really thank this lovely lady who did a great job in translation. I know how tough this is. Thank you very much for your help. Nagyon szeretném megköszönni még egyszer az önök türelmét, illetve azt, hogy végighallgatták az ő előadását. Hogyha bármilyen kérdés van az elhangzottakkal kapcsolatban, akkor áll rendelkezésre, és megköszönte az én tolmácsolási segítségemet is. Hát sikerült, ahogy sikerült, de... So give a round of applause.